egy rajt. Megreméljük, hogy sok-sok izgalom, 5 kör. Ez egészen biztos, aztán jön még egy kis kategória eset, majd a roncs kategória szereplő és a labdásokat is várjuk az előkészítőre közben. A sárga napszemek pedig még itt, de van egy rajtunk is, ami ennél is egy kicsit izgalmasabb. Inkább hátrafelé. Ferenc érkezik. A 4. helyen, az 5. pozícióban pedig Ercán Tamás, Ferencik Dávid. A második sor egyébként Makói csapat, úgyhogy lehet nekik szurkolni. Galgóci Kevin, de Bartus Péter, ő az ilyen autómmal megy. Az autót. Azért olyan jól lesz ez a tókításra. Ferencik Dávid, helyi híret. Hoppá, Galgóci jól van, valami. Nem lesznek ott videójának, inkább most mondanak arról, hogy kik azok, akik igen.
Bercán és Bartus pedig lecsúsztak arról a buliról, ahogy Galgó tábla formájában is a lámpát kell még figyelni, az villant, akkor még egy pozícióban volt, viszont elfelé ment, és a 30 méter után már is zár. Balázs, György, hoppá! Császár, Viktor! Táján van üttekezés, még arra is van ideje. És közösségnek is játszik. De megy a ilyen után. Akkor... De nézzük oda, Császár! Onnan már lehet! Meg is van az a dobogó! Egyelőre nézzük, hogy Prida! Utolsó követ. A Ferencit is elindult az újabb körre, hát nagyobban nem maradásra, de érdemes is ilyenkor nézzük, hogy a minimumot volt Balázs mellett. Háromból három nem vezetett kettőnél. Egy kérdés.